Lenyűgöző árnyaink című kiállítás, ez idézetekre épül. Már eleve a cím egy idézet, ez Chamizonak a Péter Schmemil Különös története című 19. század elejé novellából egy idézet. Ez egy olyan novella, amit egyébként Karl Marx idéz az 1850-es években egy hosszú tanulmányában. Ez a történet, ez egy fauszti történet lényegében egy olyan figuráról szól, aki eladja az árnyékát az ördögnek, tehát egy árnyék nélküli lényként fog ezek után létezni a világban. Ez a kép, ahogy annó ez 1850-es években Karl Marx számára is egy nagyon fontos metafora volt a nagy európai forradalmak után, a reakció győzelme után. Számunkra most 2025-ben is egy érdekes motívum, metafora lehet. Egyfajta árnyék nélküli lényekként élünk egy poszt-poszt világban. Amikor a Trafo Galéria vezetője, Szalai Bori meghívott minket erre a kiállításra, felvázolta nekünk az idei programot, és ebben nagyon fontos szerep jutott a 60-as, 70-es évek egyfajta újraértékelésének. Többek között ugye két-három hónappal ezelőtt volt Szent Jobbik Tamás kiállítása, aki az egyik legfontosabb képzőművészeti és művészeti szereplője volt ennek az időszaknak. És ahogy beszélgetünk Szalai Borival erről az egész témáról, egy régebbi ötlethez nyúltunk vissza, ami az Agitátorok című film egyfajta újjáélesztése, reaktivizálására koncentrált. Tehát ez ennek a kiállításnak egy nagyon fontos kiindulópontja volt. Az Agitátorok a magyar filmművészetnek egy nagyon fontos munkája. 1969-ben készült a Balázs Béla stúdióban, Magyar Dezső és Bódi Gábor forgatókönyve alapján Magyar Dezső rendezte. A Tanácsköztársaság 50. évfordulójára készült, és rögtön dobozba került, nem mutatták be egészen 80-as évekig. És lényegében a magyar-budapesti 68-as fiatalság színejava szerepel ebben a filmben, többek között, tehát nyilván a forgatókönyvíró Bódi Gábor az egyik főszereplő, de Ajtony Árpád, Szent Jobbik Tamás, most lehetne folytatni, Révai Gábor, stb. Rengeteg nagyon nagy név szerepel ebben a filmben, színészek, illetve intellektuelek, művészek, akik a koruk univerzális szellemi közegével egy hullámhosszon reflektáltak a forradalom lehetetlenségéről. 69-ben járunk, tehát 68 után egy évvel, a párizsi diáklázadás kvázi kudarca után, illetve a prágai bevonulás után egy évvel, tehát ez nyilván már eleve egy ilyen kudarcos hangulat volt. Minden esetre nekünk ez szintén egy érdekes momentum volt, hogy újra, ahogy annó 1850-es években Karl Marx gondolkodott a reakció győzelme kapcsán, 68 kudarca után miről gondolkodtak az akkori feladók, és most 2025-ben az alt-right, új jobboldal különböző hullámainak győzelmei után mihez tudunk visszanyúlni, miből tudnánk erőt meríteni. Tehát ezért volt nekünk fontos az Agitátorok, ez a film, hogy ezen keresztül tudjunk rátekinteni a baloldali mozgalmak, különböző baloldali mozgalmak történetére. A kiállítótérben lényegében egy muzeális teret hoztunk létre, egy muzeális performatív teret, amin belül leforgattunk egy 5 perces videót, ami az Agitátorok eredeti forgatókönyvében szerepelt, de nem forgatták le annó Bódi Gáborék. Az a bajom, hogy állandóan a gondolataim és tetteim zártságát érzem, ami átfoghatatlan, de nagyon is lehatárolt. Ráadásul még rá is van írva, ez én vagyok, én. Mintha létrehoznának egy bíróságot, aminek semmi más dolga nincsen, mint a saját működésének a vizsgálata. Utána a következő nagyobb ciklus, ami kvázi ellentpontja az Agitátoroknak, vagy igazából nem erő kifejezés, nem egy ellenpontja, egy folytatása ennek az Agitátoroknak, ez egy rajz vagy festménysorozatnak nevezhető 100 darabból álló sorozat,
ami Tamás Gáspár Miklós 1983-as A szem és a kéz című annó szamizdatban megjelent esszéjét dolgozza fel. Ez egy nagyon fontos könyv Tamás Gáspár Miklós életművében. Lényegében egy anarchista filozófiai hosszú esszé, rengeteg olyan analitikus eszközt ad ez a szöveg a kezünkben, amivel most a 21. század elején is gondolkodni tudunk az államról, az állami intézményekről, mit lehet ezekkel a fogalmakkal, hogy direkt demokrácia, autoriter állam, stb. Ezekkel mit tudunk kezdeni. A következő munka, amit a kiállításra bemutatunk, ez már tényleg a mába vezet át, egy textil alapú munka. Tehát a harmadik munka, amit ki szeretnénk emelni, a Mária Mies jéghegy modellje alapján készült, ami már egy régebben, 1990-ben jelent meg. Ez az ökofeminizmusnak egy fontos dokumentuma, ez a jéghegy modell. Mária Mies egy német szociológus, a munkáról való gondolkodás és a női munkáról való gondolkodás jellemezte. Meg lehet nézni majd a kiállításon ezeket különböző rétegeket, ahol ami nyugszik a kapitalista patriarhátusnak a léte. A kiállításnak adtunk egy alcímet, ami első nekifutásnak így kicsit riasztónak tűnik, spektrális szószedet. Arra utaltunk, hogy amit próbáltunk így a kiállításon demonstrálni, hogy ezeket a hosszú kritikai szövegeket, aminek tekinthető az agitátorok is, az agitátorok forgatókönyve, Tamás Gáspár Miklós Szem és a kéz esszéje, illetve Mária Mies munkái, ezeket kvázi analizáltuk, darabjaira szedtük, és ezeket, mint valami építő elemeket próbáltuk egymás mellé, egymással dialógusba állítani. Ami azért fontos, mert az elmúlt 15-20 évben egy olyan hatalmas gépezet alakult ki, ami pont az ellenkezőjét teszi ennek a munkának. Tehát ezeket a szövegeket próbálják láthatatlanná és olvashatatlanná tenni. Egyrészt ellennarratívák építésével, tehát ez, amit megtett mondjuk Magyarországon a jobboldal, az 1956-os forradalom jobboldali váltételével, ami egy konkrét történelmi eltérítés eredménye lett. Erre lehetne rengeteg példát felhozni, hogy milyen szinten avatkoznak be a tömegkultúra, a tömegmédia különböző pontjain hatalmi szereplők a világ minden részén, hogy írják át a történelmet egész egyszerűen, hogyan tüntetnek el szereplőket ezekből a történetekből. Minden egyes időszak más típusú ellenállást igényel. Tehát minden időszakban egy új stratégiákat kell kidolgoznunk. És ez valahol egy új nyelv alkotásának is egy lehetőségét adja. Tehát az, hogy megnézzük a szavakat, megnézzük a kifejezéseket, amiket X időszakban használtak, ezt hogy tudjuk most használni, hogy tudjuk rekontextualizálni. Képzőművészetként, értelmiségiként itt tudunk valamilyenféle konstruktív munkát végezni.